Szeretettel köszöntelek benneteket a mai videóban, amelynek azt a címet adtam, hogy az évvégi vizsgád vagy felvételid legyen a te ezévi sikersztorid. Szászvárosi Sándor vagyok, viola, gamba és csellóművész, tanár, és hát a tapasztalataimat szeretném megosztani veletek ezekben a videókban. Ma az évvégi fellépéseinkkel, vizsgával vagy felvételivel kapcsolatban szeretnék gondolatokat megosztani veletek, és hát az első az, hogy beszéljük meg, hogy hogyan is készülünk, mire is készülünk. Készülhetünk egy hangversenyre, vagy készülhetünk egy versenyszerű témában, ilyen egy vizsga, ilyen egy felvételi, és természetesen egy verseny is ilyen. Mivel, hogy a koncert az nem adja nekünk azt, hogy azért kell, hogy játszunk, hogy minket sorba állítsanak. Ellentétben ezekkel a versenyszerű dolgokkal, például egy évvégi vizsgával, hogy minket sorba fognak állítani az osztályzatainkkal, vagy egy felvételivel a felvett személyekkel fognak minket sorba állítani, egy versenynél pedig hát természetesen a helyezéssel. Ugye, hogy ez érthető, hogy ez a második kategória, ez egy sokkal erősebben tétre játszós kategória, tehát önmagában már van egy felfokozódás, egy felfokozott izgalom, ahogy készülünk rá, mondhatjuk rá, hogy ez stressz. Aztán még egy dolog hajt minket, az az idő. Az idő, hogyha nem jól gazdálkodunk vele, akkor tulajdonképpen nem biztos, hogy elkészülünk arra a szintre, amit mi szeretnénk, a mi vágyásainkat nem tudjuk teljesíteni. Mi történik ekkor? Kapkodás, kényelmetlen érzés, stressz. Ha ez a stressz szint magas, akkor rossz döntések sorozatával tulajdonképpen egy spirálba kerülünk, és egyre kevésbé leszünk hatékonyak. Viszont, hogyha átállunk a mérlegünknek a másik oldalára, és megnézzük azt, hogy milyen egy jól megtervezett felkészülés, és hogyha mi ebben a jól megtervezett felkészülésben vagyunk, akkor mennyivel nagyobb a sanszunk arra, hogy mi egy eredményes, egy magasabb eredményű felkészüléssel mehessünk oda magára a megmérettetésre. Ez tulajdonképpen mi nekünk már egy önbizalmat fog adni arra, hogy ott szerepelhessünk, és hogy ráadásul jól szerepelhessünk. Egy néhány pontban, összesen 4 pontban gyűjtöttem össze azt, hogy hogyan tudjuk, milyen szempontok szerint tudjuk az időnket összeszámolni, beállítani. Első pont. Add össze, számolt ki, hogy mennyi a rendelkezésedre álló idő, és számolt ki azt, hogy mit szeretnél elvégezni, mind a kettő számszerűsíthető. A rendelkezésünkre álló idő talán egyszerűbben, mert megnézed a naptáradat, és egyszerűen minden nap beírod azt, vagy minden napra beírod azt, hogy mennyit tudsz a készülésre fordítani, és ezt a végén húzol egy vonalat, és összeadod. Tulajdonképpen ugyanezt kellene csinálni a felkészüléseddel is, csak ott egy picit bonyolultabb a dolog. Ki kell nyitni a kottát, megnézni, hogy adott technikai, zenei dolog neked mennyi időbefektetésbe kerül, hogy az a te általad vágyott szintre el tudjon jutni, és ezt ugyanúgy összeadod. Ne felejtsd el, hogy nem csak hibákat kell javítani, hanem van benne egy olyan, hogy a jót kell gyakorolni, a jót kell begyakorolni, hogy te úgy tudjál előadni, hogy olyan zenei megfogalmazásba, hogy az a lehető legmagasabb szintedet tudja neked majd tulajdonképpen publikálni. Erősségek, gyengeségek. Ez a második. Nézd meg, hogy milyen erősségeid vannak. Itt most nem hangszertechnikai, nem zenei erősségekre gondolok, hanem az, hogy például hogyan tudsz koncentrálni. Mennyi az az idő, ami alatt te ténylegesen bele tudsz süppedni abba a munkába, és ki tudod zárni a környezetedet. Mennyire tudsz koncentrálni, mennyire tudsz elvonatkoztatni a mindentől, különböző tárgyakat, mennyire tudsz kizárni az életedből. Esetleg úgy is, hogy egyszerűen fogod és leszereled a falról azt a képet. Vagy
mennyire tudsz korán kelni például, hogy jó korán kezd a napodat. Mennyire tudsz este fönnmaradni, hogy jó hosszú maradhasson a napod, hogyha neked szükséged van rá. Ez nem mehet a húzamosabb idején keresztül az alvásod rovására. Aztán oszd be az idődet, hogy mindenre jusson. Itt meg kell, hogy jegyezzem, de talán az első pontnál kellett volna, hogy mondjam, hogy azok a napok, amik a rendelkezésedre állnak, abból vonják ki 3. Ez azért fontos, mert bármikor közbe jöhet valami betegség, külső vagy belső hatás. Belenyúlnak a napodba. Aznap te nem tudod úgy végezni a dolgodat, hogy esetleg nincsen kedved hozzá, vagy aznap éppen nem tudsz úgy koncentrálni. Hozzá tudsz ehhez a 3 napos püferhez nyúlni, hogy a te időbeosztásod az meg tudjon maradni. Tehát ez a 3 napos praktikus döntés a végéről, ez neked nagyon jól jöhet. Aztán a 4. pontként szállj időt a rendszeres ellenőrzésére a céljaidnak, hogy hol tartasz. Ezt, hogyha bele tudod kalkulálni, hogyha talán minden nap nem is, de legalább hetente egyszer végig gondolni, hogy hogyan tettél, mennyi időt szántál rá, akkor ez egy nagyon szerencsés döntés, ha ezt meg tudod tenni. Könnyítsd meg a felkészülésedet állomásokkal. Ha az egész felkészülésedet egy nagy hegynek gondoljuk, akkor tulajdonképpen lehet akkor ez a hegy, hogy már nem is érdemes elindulnod. Viszont, hogyha pici állomásokból áll, tehát pici hegyecskékből, kicsi dombocskákból áll, akkor egy ilyen pici dombocskát azt úgy elfogyasztani, azt nagyon egyszerű, és még talán kedved is van hozzá. És ami a legfontosabb, nem rémülsz meg tőle. Ezek az állomások mik lehetnek? Ezek az állomások akár már egy főtárgyúra is lehet egy állomás, egy zongorás próba is lehet állomás, lehet állomás egy tanszaki koncert, egy közös óra. Itt már látom, hogy sokan mondjátok azt, hogy jó, de hát tanszaki koncert meg közös óra azért mondjuk limitált számban van. Oké, ezt én is tudom, hogy limitált számban van, lehet, hogy már nem is lesz a vizsgáig, felvételig. Viszont meg tudod azt tenni, hogy eljátszod anyának, apának, haveroknak, templomi közösségnek, vagy bárhol, ezek mind állomások lehetnek, és hogyha ezeket mondjuk sorba is állítod nehézség szerint, akkor saját magad is erősíted, mint ahogy ezt a tornával erősíti az ember saját magát. Ezen felül lehet nagyon jó állomás egy felvétel. Biztos vagyok benne, hogy ha heti egy felvételt csinálsz, az egy jó referencia is a számodra, illetve hát a következő időszakra egy jó listát is kapsz abból, hogy hogyan lehet gyakorolni. Aztán, hogyha nem csak hangot veszel föl, hanem képet is veszel föl, akkor még látod is saját magad, hogy hogyan is nézel ki, hogy néz ki a fizimiskád akkor, amikor játszol. Tulajdonképpen mások is kívülről fognak téged látni és nézni. Egy jó benyomású külső megjelenés, azt hiszem, hogy mindenki számára előnyös lehet. Aztán a legvégén még térjünk vissza egy célok, megállók, ellenőrzések témakörben, hogy miért fontos az, hogy állandóan ellenőrizzük. Azt mondják, hogy ami nincs mérve, az tulajdonképpen nem fejleszthető. Vagy amit fejleszteni akarunk, azt le kell, hogy mérjük. Ha bármelyikőtök le akar fogyni, meg akar hízni, teljesen mindegy, akkor időnként azért rá szokott állni a mérlegre, nem? Itt is, hogyha a játékunkat egy kicsit mérlegre rakjuk, megnézzük azt, hogy hol is tartunk éppen, akkor ez valószínűleg, hogy a felkészülésünk akkor ez valószínűleg a felkészülésünk szempontjából egy fontos és egy jó eszközzé válhat. A következő epizódban szeretnék beszélni veletek appokról, olyan alkalmazásokról a telefonotokon, ami
Lehet, hogy telepítve van, lehet, hogy nincs telepítve, lehet, hogy használtátok, lehet, hogy nem használtátok, de nagyban tudja segíteni a ti felkészüléseteket. Sok esetben meg vagyok döbbenve, hogy növendékeink között nem ritka a 3-4-5 órás napi képernyőidő, és tulajdonképpen nem használja a telefonját. Várlak benneteket a következő epizódban, és ha tetszett a videó, kérlek, hogy nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengő ikont, hogy kapjatok róla értesítést, amikor elkészült egy újabb epizód.